Szervusz. Lovat vettem lassat. Milyen lovak? Vénségemre. Szervusz. Jártunk egyet. Vénkereviát. Hajtva. Itt ebben a körzetben, itt 100 méter körzetben, ahol én lakok, van az 20-25 özvegyasszony. Őszinte, finom, 2-3 csak. Nem ilyen finom volt is. Nem van. Lucni, Budaini. Jaj. 2 kazanyara van mocskos volt. Meg ott pattunk a mocskos. Szervusz, öregem! Mi újság, jöjjetek el. A világon a legjobb potencia növelő a magja, a csallány magja. Hát igen, féltem, mert ingent az angyom úgy elijesztett nekem, volt egy angyom, és együtt arattunk én leamoltam. Luci angyodé? Nem, Kortagyar Fasmi, Isten nyugtassa. És azt mondta nekem, hogy tudod-e, az olyan, amikor a leant kezdik még, mintha a szájot nyúznak. És én úgy megjettem, hogy megnyúznak. Hát egy kicsit fájdalmasan az éjszaka, barátom Újra azért. szóltam, se Ne szecsiktam, haragudj. a ruhamot csak. Tudom, lefeküdt, mondtam, te feküdj le. Én aztán lefekszek. Lefeküdtem. Mikor közelített, hogy elálljon meg, akkor túlfelé szartam le az ágyból, mert közepén utána. Az ágyat úgy csinálta még az asztalos, hogy a deszkát, ugye ilyen régi módi ágy, a deszkát, ami tartotta a lécet, azt csak 2 szeggel alig odaakasztotta. És akkor, amikor lefeküdtünk, akkor, pedig tényleg még akkor nem csináltunk semmit. Hupp le oda a földre, ne? És akkor az ágy alól másztunk ki. Hát tényleg így volt. Marton Gyurike ezt apám csinálta. És a deszkák leásták, és le a szalmazsák, le a derekaj, és mi oda belé a lábunk, és a fejünk egy helyt volt, akkor aztán kikacagtuk magunkat, és aztán valahogy csináltunk helyet magunknak. Az uram kimászott, és aztán engem kihúzott a alól. Na, ilyeneket csináltuk. Másik csengőt kötött az ágy aljára, igen, hogy hallják, amikor valamit csinálnak, hogy cseng a... 70 darab kell legyen. Mindenkinek az ágya egy végben volt. Például az Itt enyém voltak a fiatalos öregek. 2 szoba Ne, volt, Zsuzsa, egy annyit szoba, még egy tenni. konyha, és a szobában volt a tiszta holmink, esztendeig egymás végében volt az ágyunk, jó kellett legyen. Nem szégyelték maguk. Mit szégyenkezzünk? Csendben dolgoztok, akkor nem jajgottak. Na, most van egy kérőd, hogy elbúcsúzza a lest? hogy ne volna? Azért nem merek férhez menni második szóba, harmadik szori mamát. A kérőimhez nem merek elmenni, mert én ma annyi ideje, hogy gondolom, hogy úgy bénült, hogy most előrökek házak. Micsoda az éjszaka?
mikor akart hozzám bújni, akkor én szálltam le ezen a felén a zagynak, akkor csalogatott vissza, akkor újra, mikor elállt meg, akkor itt szálltam le, és az így ment. Hát ő hogy szenvedhetett? Nem volt kedvem, mondtam, hogy nincs kedvem nekem. Aztán látta, hogy úgy vonzódom, hát ilyen, hogy szoktak mondani, előjátékokat csinált, hogy ugye lefeküdtünk, elkezdett játszani, hogy csókolt minden nyakamot, mindent, hogy szeretlek, imádlak, nem tudom is. Ez úgy befolyásolt aztán, hogy ez úgy bejött divatba, mint az evés. Szervusztok, mókuskák! Hát én öregabb vagyok. Hát nem volt. Kapcsolat, 31-es. Minden a maga idejében. Akkor a legszebb, akkor a legjobb. Azt a kávét te viszik. Azt mondta az egyik öreg, hogy az Isten miért nem vett el a kívánságot és a tehetetlenséggel. Igen. A kívánság, még most tehetség nincsen, és úgy kívánzott Douglas meg. Azoknak. Szép. Nagyon szép a terelem. A nő nem merte a férjének megmondani, én most szeretnék, majd most már azt mondjak, hogy dugjunk. Hát gyere. Ezt nem mondta meg a szegény feleség a férfinak. Hanem azt mondja, hogy a lábát dugta oda, hogy avval jelezte, hogy ő most akar. Mondom, miért nem mondod meg? Hát most nem piszkálod az én lábamat, mert én cukkós vagyok. Szép volt az az ilyen dolog.
Se. Se. Gyere ide. Gyere ide, gyere ide. Milyen mellem volt. Ó, hát. Úgy hívtak, hogy Hegyes Csötülány. Hát én voltam a legszebb lány, és hát a legügyesebb is, ugye. Én abban mindjárt csókolóztam. Hát majd még vesztek értem. Hát volt, akit kedveltem, na hát elhazakísérhetsz, vagy jöhetsz, vagy nem jöhetsz, vagy nem kölled, vagy... Szóval kis utálatos voltam, na kis beképzelt, na. Hát mondták is, hogy hát ugye én vartam, és vartam már magamnak a ruhát, hát én mindig csinos voltam. 16 éves voltam, akkor meg a bátyámmal beiratkoztunk a tánciskolába, ugye az, hát meg aztán, hát ugye én tudtam táncolni, hát én minden táncot tudtam. Oda gyűjt tánctanár, megfogta a kezemet, vezetett a közepire, na hát akkor ide figyeljenek, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hát én csináltam utána. Aztán meg ugye fogott és vitt, mint a szélvész körbe. Hát én úgy keringőztem az első perctől kezdve, mint a világ. Hát én velem mutattam be az összes táncot, meg akkor a tetejében még megnyertem a szépségversenyt. Aztán, na mindjárt tudtam, hogy honnan fúj a szél. Aztán mondom, most megyek. Azt mondják, jó estét, kislány, ne siessen annyira. Elkísérem haza, ha megengedi. Hát mondom, csak jöjjön. Eljött, elkísért 50 évig. Erzsi, Erzsébet.
Olta paljon chetiinkaan. Hoztam föl az üres üvegeket, és hallom, hogy zörög ebbe szobába valami. Hát mondom, hogyan került ide macska? És ahogy ezt elgondolom, nyílik a szobajtó, és kiugrik a gyerek, 45 éves, hát elvált ember úr. Kiugrik, én meg fölfogom a soros üveget, és fejbe vágom, így megfordulok, és ahogy fut ki, fejbe ütöttem, elszaladt. És látom az ablakból, hogy megy be az öreg hő, viszi a bort. Na megállj, mondom, adok neked ebből a bermancsővel. Csak egyet vághassak utánat. Elfelejtette, hogy hogyan kell hozzám begyűlni. Hát azt megyek, mondom, itt van ez a szemét, de már akkor azt ott mondom a konyhajtó előtt. És az meg így csinál, az ajtóba ül az asztalnál, ezen mód, és azt mondja, na mi van? Azt mondja nekem. De én már akkor erre szóra odaérek, és fogom azt a vascsövet, én úgy fejbe vágtam, hogy az elfelejtett mindent. És egymás után, ahogy mind a csépszekén, én azt ütöttem, vágtam avval a vascsővel, míg le nem bukott a székről. Nagyon csaptam a Danóci Latit. 80 éves voltam. Hát a börtönbe. Őst. Şahane.
A szerelem, ha sírikkel tartson, akkor tartson, és legyél boldog, csókoljad, igényeit elégíts ki. A hites azt mondja, ha tisztában van a kezed, és a férjed mélyen áll, vedd ki a tisztából a kezed, és mosd meg, és az igényét elégíts ki, és azután is tudsz dagasztani. Olyan hip-hops, kénes, hogy nekem ha jól esett, és ha nem esett jól, és csak ő haladjon. Hát milyen, amikor valaki, most látom a filmekben, a televízióban, hogy milyen szerelmes, mondom, ebben nem volt rész. Úgy esett, mintha hatunkba kés szúrták volna sokszor, no, de hát a férfinak elmondtad a hitet, akkor hagyni kell. És kész. A férfi ott legyen, ahol kell. Tetején. Fölemelti a lábáját. A nő megfogta az embernek a fejét, megtörkölte. Tudtad, hogy most élves. Nem menj el. Maradjál. Most a legjobb. Máma bíva. A férfi lefekszik, nő rákutorodik, és löködi, mint maka hajnalt. Majd elszakad a derekat. A fegyver majdnem eltörik. Nem. Átölelni, megcsókolni, megsimogatni. Kégyel át a aranyos kis csücskát, megsimogatni. És az ember összeborul. És úgy tetszik. Még egyszer. Nem volt az a csorira vetkezés egymás mellett, egymás előtt. Nem. Hát én nem, azt sem tudom mikor, szóval én tiszta csorira az uram előtt nem vetkeztem le. Egyáltalán, hogy én egy bugyis, egy valami ing vagy valami rajtam, én nem vetkeztem le. Egyáltalán. Nem voltunk mi ehhez hézaszokva sem, de nem is követelték. Megcsókoltuk egymás arcát, esetleg noha szájon csókoltuk egymást, az ma erőstől szeretet volt, ez ma nagy szeretet volt. No de csak ott ház előtt nem volt az, hogy a nyelvünket dugjuk be egymás szájába, jó Istenem. Az idős nénik nem hordtak bugyit. Hát azok úgy féltek a höngergőzéstől, hogy a szík szakadt. Egy-egy pohar pálinka, még minden. Ez ugye a júnyíréseknél, aztán amikor elmentek fel az erdőre, ugye meg kellett nyírni a juhokat, és akkor aztán kapták el a férfiak a nőket, és be az oldalon. Höngergőztek. Ott bújtja, hogy jó kövér. Hát igen. De mindenhol megvan ma. Megvan, De szép az a kék ne felásni. de milyen szép. Hisz, édesanyám, hoztunk néked, lángoló szívet, oltárodra piros rózsácskék, ne felejtsd. Csak nem tudok többet belőle. Itt elépjük, én menjen meg.
Ja, már füst van, úgyhogy már lesz valami. Tudja, hogy mondtuk ezelőtt, füst bűnösre, és lang igazra. Igazra, igen. Parancsolj! Ne Istennek legyen hála, mai napig Isten Istennek legyen, éltesse. hogy megsegített, kérhettünk ide, ma a segély még, az Érjünk ételre haza. segély még a hazamenésre. Ma a tüzes jobban fog égni, meglássál szegényük. És ez a Tegyele Pista bácsi. Igen. Az elkapott, hát milyen jól tudta szöngörőzni az ember. Haj. Mert azt tudja, a karját, a könyökit ügyesen Vétette magad aláját tette, és a lábával összecsipte a talábodot, úgyhogy Igen. szoknyát se terült se semmi. Úgy mentünk ott be, hogy nem is éreztem, amikor ő volt felül, hogy höngörőzünk. Nem a férjemnek, mikor melyik férfinak ki megtetszett, hát kapcsolásával höngörőzött. És aztán ő volt még fétékenységes, ügyes. Ez már jól van, nincs jól? Melyik? Ez az én. No, nem mondja, ugye hallgatkozik vele, hogy mi járt a bokorba. Hát igen, hát mondtam, nem jártam be. Hát akkor hogy Hát hengerőztek? úgy hengereztünk, hogy amikor oda beértünk az ajba, akkor felköltünk. Úgy, ammint. Úgy, amint évok. Bűntagadva jár. Hát nem ez Ne, beszél. a vonat ne. A vénkecske is még nyoljon szó. Szuruk lassan, szuruk. Szuruk, sá. Sá. Ué, hajt szelédne. Ué. Na, arásra. Ma ügyesebben. Hát most már Sá, gyere. Sá, hajt. Hajt, Suganin. Hajt, Szeli, sá. Sá, ne. Most ott az anyád, akit hajt. Sá oda néz. Sá oda, mit csinál? Mit szértelenkedik? Pár jött egy Szent Tamási ember olyan kérőbe. Tudja mit? Maga menjen haza. Ingemet ne kérjen, az agyamnak gondot, csak finomnak dolgot nem szerzek. Jól kitalálta, érted? Mindjárt rajtunk van a szót. Iszom a blót, elelem a babámot, úgy sem élem keresztül a világot.
elmentünk Ferivel Damfalába fürödni. És ugye ott most már a csipánk annyira kinyírt, hogy 2 kádba fürödtünk el, így igaz, egy fürkében. És akkor ugye levetkezett őszén is. És akkor már most, körül a tavaly, szégyen nem volt. Annyi, hát egy kicsit üresítettem magamat, de hát ott ez felkapott, összenyolt, és összecsokolgatott, vége volt a világnak, amit nem csinált, ugye. És akkor is szép. De tényleg buták voltunk, és féltünk, és a Sokjótól elmaradtunk mi. Most már nem. Hát hogy hiányzott, hát feszedjél, hogy aztán... Tudod, a kor már töri meg az embert. Annyira szép visz, hogy még azt a hóármért nem lehet biciklire ülni. Hát dehogy nem. A szív, az sírig tud szeretni. Az egyszer biztos. Az tiszta munka. Sírig. Hát hallod, úgy egy kicsit, Hogy? úgy egy kicsit rosszul esett, tehát aztán belenyugodtam. Szemüvegem, Hogy nem ezt szeretett. Ilyen beszél, hogy ne szeretnél. Ó, táó, Élvezem azt az életet. Élvezem. Most még engedni nincs olyan. Éleni fogok. Feleségem, etettem évig. Mostam le a testét, minden, ami csak létezett. Aztán, mikor összepiszkolta magát, magyarázom aprólékosan, akkor szerencsére el tudtam, mert megtanultam a kórházba, hogy kell bánni az olyan beteggel. Elmentem az erdőre, ott szedegettem neki egy kicsi vázokba olyan erdei piros eprét. Közben, mikor hazajöttem, akkor nekiálltam főzni húslevest. Húslevest. Még sütöttem ilyen
vékony, ahogy szokani még, hogy hékpalacsintát, azt a vékonyat, amit hamar lehet sütni. És akkor este, utolsó este már a nagy paradicsa előtt, akkor aztán azt mondja nekem a feleségem, hogy tudd meg, hogy nem állhattalak soha. Hát aztán mondtam neki, akkor miért ültél vélem, mondom neki, ha nem állhattál. Aztán elmúlt, oda van. Hát le van égve. Hát ha még felül, teszek egy kis egy kis ilyen vékonyat, aztán hát ha felgyúl még. Ott a szomszédban, másik utcában laktunk, nem itt. Egy fiatalabb, mint én, egy fiatalabb férfi vagy 7 éve. Avval összeadta magát. Aztán mindig használta, hogy úgy mondjam, na, magyarul használta. Itt kaptam el, megint az én házamba, éppen úgy volt egy olyan kis spice, mint van itt nekem a spice. Ott csinálták a dolgokat. Mikor benyitottam a házba, kintről, akkor láttam, hogy mit csinálnak. Még ennyit csinált a feleségem, mikor engem meglepődött, mikor én benyitottam az ajtót. Azt mondja nekem, hogy annyit csináltam, mikor meglátott. Aztán én fogtam magam, láttam, hogy mert ott a spájtban volt egy létrám fel a padlásra, a férfi felszaladt oda. Én még aztán, hogy tudjon elmenni, ne verekedjünk össze, én elmentem ki az udvarra. Akkor ment el a férfi. De soha még csak nem is említettem fel a feleségemnek, hogy viselkedett. Olyan gondolkodásra volt, hogy mégis átadta magát másnak, úgy volt. Azután aztán nem csak a szomszédjával történt, hanem a mezei brigádosokkal is csinálta. Csak mondom, hogy kétszer álmodtam vele itt az ágyba. De már reggel, amikor felébredtem, már olyan úgy el voltam vidámulva, hogy álmodtam vele. Igazán. Olyan volt, hogy a mostes nagy, most már akkora igénye volt, hogy mondom neki, keresna azt. Nem lettem volna is olyan, így Saújnak. Hogy menjünk ki a hegybe, oda nem messze onnat a fürdőről, és szabad levegőre, és látásik a pokroszot félre, ahol annyit nem járnak emberek, ott elbeszélgetünk, megeszünk, és megiszunk, és meglassuk. És azt mondja, hogy miért? Aztán semmi is fog meg jól. Te ott a kádban voltam, milyen volt? Na, hogy legyek őszinte. Jól mondom el? Na. Kádban voltam, milyen volt? Mondom, jó, nem jó az így. Hát akkor a Karás fiatalabbat, árusabbat, amelyik csinálta téged szóval, tökéletesen. Jó, hát te jó vagy, jó. Na, gondolatban, de tovább nincsen. Na, hogy végét, jó, hát te így.
tudjátok-e mit? Jót nem kapok, s rossz nem kell. A szerelem, a csókolódás, az itt bolond voltam életémben, most is ott vagyok. Jó, milyen jó. Istenem, be jó. Én azt se tudtam egy jó darabig, hogy mi az élvezés. Mi az élvezés? A férjem 77 éves volt, amikor meghalt. 67 éves, bocsánat, 67 éves, és akkor én 3 évvel kisebb vagyok tőle. Halála után sok idő eltelt, most ugye fölöttem, mosakodtam, ugye jártam munkába, mentem, így hittek privát helyekre, és főzés, mindig. Lefeküdtem, megmosakodtam, és éreztem, hogy mikor örökké magamat úgy mosom, hirtelenül, alig ért a kezem úgy oda, és hirtelenül éreztem egy olyan, mintha a vér megfutott volna bennem, vagy mi. S hát ez volt. Na mondom, most ha volna egy ember, egy jó szeretett valaki csoda, de ki? Feküdtünk le, addig 13 éves voltam, 14. A nagyvilágban olyan fiatal leánkat elmert édesanyám engedni, mert el kellett engedni. 5 évig, s 3 hónapot szolgáltam idegénbe. És én még el sem voltam alulva, hát egyszerűen fürdőszoba nyílik, és én már befelé voltam fordulva a takaró alatt, nézem, hogy hát mit akar gazdámat, hova akar, ki akar menni, vagy mi akar. És hát a pizsoma felső részében volt. Én addig soha életemben farkat nem láttam. Egy nagy mocskos, büdös, nagy farokkal oda. Feljutott a villant, és nézett oda, hogy én nézek vissza. És akkor én megijedtem, befelé a fal felé, gondoltam, hogy menjen el visszafelé. Még akkor sem gondoltam, hogy Ő már úgy felkapta a csergét, hogy tárgyasan így, mint a levegőben, és egyben befeküdt melléje. Ahol a felállott faszával, hogy így mondja. Felhúzottam a falra. Nekem ott füvet, falat, mindent így üttem a falat, ordítottam, segítség, és pontosan a 2 kicsi 6 éves fiacskája, és a 3 éves kislány jöttek keresztül, meg pont a fal,
mellett ott volt nekik az ágyuk. És ekkor gazda gyorsan felszedte magát, önt vágott kettőt a gyermeknek az orcájára, hogy az ujja hájai. Mit jöttetek ide? Igen. S hát kopogtatnak itt az ajtón, s hát az Ina se sírt. Mondjuk, hogy így áll a szívemben, akármilyen öreg vagyok. Mert szeretem a jócsa, szép és minden, de fiatalon nem tudnám csinálni, nekem öreg nem kellett a szigály. Egy olyan fiatal tartani, ha itt olyan volna a világ, vagy itt a falun és olyan volna, hogy titokban tartsa egy szeretőt. Mondom, én most minden fiatalnak azt mondom, hogy amíg jól esik, csinálja. Ne tartogassam, hát most ma... Most száraz. Most kiugodtam volna, még... Úgy fajt, hogy úgy gondoljuk. Ott nincsen nedves. Hogy áll a víz belőle? Az energia még A nem. kútnak a gémje szárad, hát az sincs. A férfiaknak. Szóval így kimaradtunk, nem baj. Itt van most. Töröm a fejemet. Hogy? Hát itt van 60 éves, fiatalok, kész. Hogy? És nem is egy. De nem, hogy minden este, hogy tudjuk, az már nem ment ahol, 80 éves koromban se. De volt, hogy megkívánja az ember. Vírogatom. Na vett széra. Hogy mondtam? Veronka egy nagyon finom asszony. Rögtön is elfogadnám.
Szerettem a nőket, szerettem az italt, szerettem a táncot, szerettem a dolgot. Hogy nem hiába jött fel a nap, értem. Életén az volt. Ennél szebb és jobb dolgot az életben nem tudok, mint az, hogy szerelmes lenni. Pesten az utcán sétál egy kislány. Utána egy gallér a nyakán. Azt ugye, hogy volt, ugye, mikor nekem szóltak, akkor már fájasai voltak. Igen. Le kellett feküdjön, jött egy láb. Vettem a pelenkát, szépen azt nyomtam vissza, mondtam, Erzsi, fáj-e, ha fáj, szóljál. Nem mondtam, hogy mit csinálok. Igen, jó. Azt a lábat nyomtam vissza, mondta, nem fáj. De vagy 3-szor kijött, úgy csak az egy láb. Akkor, mikor visszanyomtam, megláttam, hogy a kicsi, ha nem, a hargasinánál valahogy van egy kicsi bog. Azval szépen oda nyúltam a pelenkával, és azt megfogtam, és kezdtem húzni, és a másikot így tartottam visszafelé. Azt addig húztam elé a másik lába, hogy a két lába kijött. Akkor felakadtak a kezein, a keze nem jött. És akkor én így fogtam, hogy nehogy ugye repedjen, és éreztem, hogy a szívverése gyengül. Mondom, nyomjad Erzsi már Leanka bájba, meg és azt, hogy Leanka is. Ez is Leanka is. Mondom, nem tudom micsoda. Megijedtem, hogy nem nyomja ki, megmondta, hogy Leanka. Na aztán addig kínlottam vele, hogy csak a kezei, és akkor azt egyként megszületett, de abszolút megkékülve, semmi hang, semmi. Próbáltam lábánál fogva így hintáztatni is, minden, de nem. Letettem a száját, megtöröltem, és kezdtem fújni a szájába. Igen. A levegőt, és akkor Gizi akkor lesett ki a kamaraajtón. Jött ától a Júlia néni konyhájából, és ától lesett, és azt mondja, jaj, Veronka, nem utálod, és mondom, ennél tisztább soha nem lesz. Mit utálsz ezzel? Na aztán felsírta a Leanka, hagytam egyet jót sírjon, akkor elvágtam a ködökit, vettem kékszesz, kértem minden. Elvágtam a ködökit, mikor kezdtem bépolyálni. Lapítón vágja meg. Akkor jött a... Jaj, van lapító, vagy üsse meg. Nem látok. Mikor az orvos felhozták Szentgyörgyi, azt mondta Veronka, néni, nem tudom, hogy mondta. Veronka így mondta. Ennek nem fogtam volna itthon neki. Hát Csilla meghalt volna, ha nem lettem volna. Mert nem tudtam volna Kellett megszülni. volna vigyék. De nem tudtam volna megszülni, és addig már tudtam meghalt volna, volna. Mert mondom, úgy elholva volt, olyan kék volt, mind a kék Lapítón poszton. hagyja, ugye? Tessék megfőni. Megmosakodott minden az Úristen, hogy ott egy ilyen úr van, ha lefekszik, hát akkor ő legyen ugye olyan. Jó az illata. Azt mondja, de figyelj, menj vissza, menj haza. Nekem természetesen hónap vagy hónap. Húzod a szagodat.
Nekem nem mosakos, ne kellett semmi parfümbe. Annyi parfümöt kaptam én a feleségemtől nekem. Nekem legyen meg a rendeszokban. Azt mondja, Azt mondta volt az én unokam, vagy nem, nagybátyám, a Dobos Imre bácsi, Isten nyugtassa, hogy a jó pinának avas vajszaga van. János bád azt mondta, jó pinának olyan szagja van, mint a heringnek. Ájjajjaj! A hasnak heringnek. Azt szerette. No, Hering. de valami van benne. Mert van olyan, hogy a bőrö, hát az énekves énekelik, hogy a bőröd illat. Ide figyelj, nem a jót mond. Igen, na. Ugye nem nagyon tudtunk élvezni. Sa. És akkor azt mondta, hogy mikor a Magda lakadalma volt, Mari lakadalma volt, Krisztina néni közép-tízesből ő volt a szakács. És ugye panaszkodtunk fiatal asszonyok, Kadar. igen, hogy nem tudunk élvezni. Igen. És azt mondja, sok marha buta szamár. No. Hát mi? Krisztina néni legyen szíves. Nem igaz, egyszer ezt még megcsináljuk, és azután Krisztina néni legyen szíves, mondja még. Nem. Na azt mondja, hogy megmondom, hogy még férfinékkel is tudtok élvezni. Jaj, Krisztina néni, hogy? Hazamentek, férfiak, hunyák beszemeket a filokat. Tegyetek az ujjatokra egy kicsi disznózsírt, sa, a keteket. És azt mondja, úgy tudtok élvezni, mint a hagyerménköz. Ebből ma nem kérek. Na, álljon meg! Nem. Ma nem számítok kér, vagy nem kér. Megpróbáltam, hazaettem, megpróbáltam. Úgy lehet élvezni, mint a füst. Nem. Akar, ebből nem kérek. Jaj, miket tanultam. Hajjaj! Én ezt megértem, hogy esetleg tud. De szározom, no. De puszi nélkül, se kicsi édesség nélkül, se kicsi előjáték nélkül, se kicsi minden nélkül. Megmondtam, nem hogy... ér meg egy nagy rakas ganyirakat. Mondom, hogy én szározom. Hát az kutyafasza, én szározom. Milyen az az a néve? Hát ez, amit elmondtam. Az nem ér semmit. Ebből ma nem kérek, ebből a szerelémből. Ja, hát nem szerelem, Tomasz. Jában. Hát csak egy élvezet Szere- volt. Szározom. Ebből ma nem kérek. Férfi nélkül. Próbáld meg aztán. Én most Próbáld meg azt a szározom. Na, kifelé. Gyerünk. Magának a... Hajé, Róza néni. A csicsely megtartsa, akkor jó puha lesz, hogy... Uram, nem fogja égni a főzet. Nem lesz. szép blúzomot békánja. A dajerja nem telik ez Hol a... van Róza néni? Én ide lehézélek, megpróbál. Nem adott. Le kell fékezzem magam. Ide figyelj, mikor oda énekbe van a szőrös izével, egyet koppincsó rea. A hárba megint. Ne. Ne. Meg véles, Na, bájam, már elütöm. Na, mit mondjuk? Megyek. Hogy megyek? Én úgy megértem, hogy elindultam, hogy... Kékét, A lavas ezt arra megyünk ki. Kettő, Rudi, kettő! Sok vég, való! Sok vég, igen! Valahogy néz! Nem a tisztán az a falama. Végeljött! Az a baj, hogy azt ma a felé nem oda volt. Mindent Thank you.